háti gerinc, ez a kék. Jövünk fölfelé, ez volt az ágyéki gerinc, a zöld. A kék, a háti gerinc 12 darab csigolyából áll. Ez az 1-es, föntről számozzuk, és ez a 12-es. Utána jön az L1-es, de ezt már megbeszéltük, nézd vissza a videót, hogyha esetleg érdekel. Háti gerinc domború, tehát kifotikus, ha így oldalról nézzük, ez a domború íve. A nyaki és az ágyéki szakasz az mind homorú volt. Tehát ez az ágyéki szakasz, ez homorú. Háti gerincnek a kisüzületi nyúlványai, azok ilyen párhuzamosak, és ezeket a mozgásokat tudja csinálni. Tehát arra van az előre, tud flexiót, extenziót, laterál flexiót, egyik irányba, másik irányba, és tud rotációt, így tudnak elcsúszni a kisüzületi nyúlványok egymáson. A felső fedi az alsót. Extenziót korlátozzák a tövis nyúlványok, mert ezek, hogyha összeérnek, akkor innentől tovább nem fogsz tudni extenzióba menni. Flexiót akadályozza elől a lágyszöveti rész és a bordakosár. Bordakosár itt van oldalt, így mint az ujjam, így jönnek így előre, meg a másik oldalt is, ugyanígy. Laterál flexiót szintén akadályozza a bordakosár mind a két irányba, és egy kicsit az extenziót is, tehát azt is a bordakosár is fogja akadályozni a tövis nyúlványokon kívül. Ennyi a háti gerinc.